Ilyen most a körforgalom a Véső úti sportközpont előtt, és heteken belül ennél a kosárlabdával és focival díszített Szolnok installációnál fotózkodhatnak a sportolók. Az 5,5 milliárd forintból megújuló létesítmény együttes az ország legösszetettebb beruházása. Nem egy támogatási rendszer keretében, hanem 5 teljesen különböző projektből kellett megvalósítani a Véső úti sportközpontot. A sportcentrum a létesítmény üzemeltetőjeként látja el a feladatot és a sportiskola működtetőjeként, de ez az összetett program ez nem csak sportos elemeket tartalmaz, hanem egyéb nagyon fontos fejlesztéseket is. Néhány nappal ezelőtt nagyon fontos hír jelent meg ezzel kapcsolatban a magyar közlönyben. Az 5 próbából már lassan a harmadikon túl vagyunk, és mint üzemeltető azt tapasztaljuk, hogy miután elkészült a B-nagypár sportcsarnok, a vívócsarnok, az atlétika központ átadtuk ünnepélyes keretek között, fantasztikus a hatása. Sok száz fiatal, tehetséges gyermek, sportoló, szülők, iskolai testnevelés és a lakossági sport felül azt tapasztaljuk napról napra, hogy rendkívül jól sikerült az eddigi fejlesztés, nagyon sokan, nagy örömmel és jó minőségben használják a pályáinkat. A visszajelzés, azt hiszem, ez a legfontosabb és a legerősebb egy ilyen fejlesztés tekintetében. Éppen ezért nagyon fontos volt az a kormány döntés, amelynek okán örömmel tudom bejelenteni azt, hogy 727,5 millió forint, ami tulajdonképpen nagyon-nagyon nagy összeg, járul ahhoz hozzá a magyar kormány döntése alapján, hogy itt ezt a részt komplexen be tudjuk fejezni, amik hiányzó közműveket, utakat, amik hiányzó épületfelújításokat, hogy tényleg azt lehessen mondani, hogy a Véső út és környéke egyrészt szolgálja az egész várost, szolgálja az egész város sportoló közösségét, sportot szerető közösségét, nem csak az élsportolókat, illetve szolgálja az itt élőket, hiszen azt gondolom, hogy egy olyan területen lakni, ami rendezett, jó dolgokat szolgál, mindenképpen fontos. Egy átgondolt stratégiai fejlesztés, mondjuk kétharmadánál vagyok. Körülbelül 2012 lehetett az az év 13, amikor a Tiszalőgeti stadion megépült. A Tiszalőgeti stadion megépültével egy atlétika pályával kevesebb lett Szolnok városában, és az akkori kormánydöntés arról szólt, hogy ezt ki kell tudni váltani. Akkor kaptuk meg az első forrásokat, 520-530 millió forint értékben, mértékben, amiből a műanyag pályát meg lehetett építeni. És ahogy telt az idő, rájöttünk arra, hogy nekünk mindenképpen ezt az egész komplexumot az egész városrész érdekében, az itteni városrész érdekében fejleszteni szükséges. Talán a legnagyobb lépés akkor történt meg, amikor a MÁV-tól át tudtuk venni ezt a területet, mert amíg MÁV tulajdon volt, addig nem tudtunk mit kezdeni a Véső úti stranddal, nem tudtunk mit kezdeni ezzel a környezettel. Így most azt tudjuk mondani, hogy a város tulajdonában van a csarnok, az uszoda, az atlétika pálya. Ez a fejlesztés most már közel 4 milliárd forintnyi tud, mert nem csak arról szól, hogy atlétika pályát, uszodát és csarnokot újítottunk fel, hanem megújult a térség csatorna hálózata, új utakat építünk, és egy új buszjáratot vezetünk be ide ebbe a térségbe. Ez azt jelenti, hogy az Indóház útról át a Bolt közig, ami a Penny áruház mellett van, felújítása megtörténik, egy körforgalom épül a Horogút és a Véső út kereszteződésében, és így be tudjuk hozni a buszjáratot ide. Ugye többször elmondtuk, hogy ez a biztonság érdekében is, meg a jó megközelíthetőség érdekében is szükséges. A gyerekek, amikor majd este edzésről hazamennek, akkor biztonságban tudjanak elmenni a buszjáratokkal, illetve hogy a fürdőt az itt élő mindegy 12-15 ezer ember a lehető legkönnyebben tudja elérni. Ez a 727 millió forint arról szól, hogy az utolsó egyharmadnyi fejlesztéseket valóban meg tudjuk valósítani. Az előbb említett úthálózatfejlesztést, a csatorna és vízelvezető rendszert, illetve itt a régi épület felújítását, a teniszpálya melletti öltözépület megépítését, és ha jól mondom, akkor a judósoknak, ökölvívóknak, birkózóknak szeretnénk ott hátul egy csarnokot építeni. Tehát a régi irodaépület től jobbra lefelé épül még majd épület, és akkor komplett az egész térség. Fontos dolognak gondolom a városrehabilitációs kérdést. Ezzel a fejlesztéssel a városrész ingatlanainak értéke jelentősen emelkedik, a rendezettsége jelentősen javul, és azt gondolom, hogy a szépségese utolsó.